Das alles ist heiß! Ich weiß es, meine Kameraden, es ist euch wohl oft schwer gefallen, wenn ihr meint, es müsse und nun ein Wandel kommen und er kann nicht und immer wieder muss der Leute abwehrgerichtet werden. Es muss weitergekämpft werden, es geht nicht, ihr dürft nicht handeln, ihr müsst nicht verlassen möge, das soll unser Gebet sein. Deutschland sichern! Megkaptam az e-mailjét is, nem volt időm még végigolvasni. A barátjával nagyon hosszan beszélgettem múlt héten több esetben, és természetesen bizonyára tudja a barátjától, hogy nagyon hosszan beszéltem az ügyvéd úrral is, és erről beszámoltam a barátjának. Igen. Igen, tudom. Na most én azt hiszem, hogy a nagykövetségednél többet ebben az ügyben nem tud tenni. Tehát az azt jelenti, hogy a nagykövetség semmit nem tud tenni, mert tulajdonképpen akkor eddig csak beszélgetett az ügyvéddel. Nem értem. Szóval engem itt lerohant a rendőrség, az angol rendőrség ártatlanul, feltörték a lakásomat, hajléktalanná tettek, és a nagykövetség semmit nem tud tenni. Így van. Én körbejártam a dolgot, beszéltem az ügyvéddel, elmondtam a barátjának, hogy mi miért történik, és az eljárásban mire lehet számolni. Egy perc türelmet kérhetem? Ja. Halló? Egy perc múlva visszahívhatom? Köszönöm szépen. Halló? Igen, itt vagyok. Tehát elnézést kérek. Tehát én Lefter úrnak részletesen beszámoltam, hogy az ügyvéddel mit tárgyaltam. Igen, én hogy nem gondolom, biztosítottak, hogy nem nagykövetség most nem, ebben az ügyben nem tud többet tenni. Ez egy folyó jogi, büntetőjogi eljárás, amiben a nagykövetség nem szállhat bele. Hát éppen erről van szó, akkor miben tud segíteni a nagykövetség? Ártatlanul kiüldöznek a lakásomból, hajléktalanná tesznek, nem biztosítanak tolmácsot, nem várhatok segítséget senkitől. Meghurcolnak egy nevetséges rágalmazás miatt, amit egy olyan ember vádolt meg, aki halálosan megfenyegetett. Sajnos asszonyom, vagy kisasszony azt tudom mondani, hogy a nagykövetség, amit tudott, megtett. Az egyenlő a nullával, amit megtett a nagykövetség. Ez az ön véleménye? Rendben van. Amennyiben a nagykövetség nem fog nekem segíteni, nem fog segítséget nyújtani egy magyar állampolgárnak, én fel fogom hívni a magyar tévéket, az összeset, amit találok Magyarországon, fel fogom hívni a Dorogi Gabit, és fel fogom hívni a miniszterelnököt is. És meg fogom tenni, és ezzel a felvétellel együtt, hogy mennyire segítőkész a magyar nagykövetség, aki a magyar állampolgároknak Milyen felvételről tetszik beszélni? Erről. Milyen felvételről? Erről a felvételről. De mi az erről a felvételről? Amiről mi most beszélgetünk. Tehát ön felveszi a telefonbeszélgetést? Én minden telefonbeszélgetést felveszek. És ki járult ehhez hozzá? Engem nem érdekel, hogy ki járult hozzá. Engem hajléktalanná tettek, nekem feltörte a korrupt angol rendőrség a házamat, engem nyomorékká tettek. És ahelyett, hogy a magyar nagykövetség nekem segítene. Én az ügyvédjével részletesen beszéltem, és Lefter úrnak, a barátjának elmondtam, hogy az eljárás most milyen szakaszban van, szeptember 10-ig, amikor visszarendelték, mi várható. Tehát én úgy gondolom, hogy a nagykövetség bőven megtett mindent. Rendben van, egyet tudok garantálni, hogy szeptember 10-én én le fogok sátorozni a magyar nagykövetségre, mint a legutolsó hajléktalan. És nem fogok sehova menni, és nem fognak nyomorékká tenni. És minek van akkor a magyar nagykövetség? Megmondaná, él a Magyarországnak a pénzén? Él a magyar adófizetőknek a pénzén? Tessék? Asszonyom, tegyen belátásra, szerintem
jó? Rendben, fogok tenni. Kérem, viszont hallásra.